Azt hittem, ez csak egy iskolai búcsú lesz, közben végén a szívem majd kiugrott a helyéből. A 4. osztály végén a kislányom és az iskola társai búcsút készítettek a tanítónéniükkel. Mi szülők pedig büszke nézőként ültünk a közönségben. Énekeltek, zenéltek, verseltek, humoros jeleneteket adtak elő és táncoltak. Nagyon szép műsor volt. De a legvégére maradt az igazi meglepetés. A kislányom modern ruhába, kisminkelve egyedül lépett a színpad közepére, miközben az osztálytársai körülötte ülve a zene ritmusra tapsoltak, és elkezdte táncolni a hip-hop koreográfiát, amit az tánciskolába tanult. Én pedig csak néztem, a szívem majd kiugrott a helyéről a büszkeségtől. A barátnőm kérdezte, hol tanult meg ilyen gyönyörűen táncolni, én is szeretném beéretni a kislányomat. Azok a régi évek milyen csodálatos emlékeket hagytak bennünk.